A műsor főtámogatója a Panzipet Kft., a Fiproline bolha és kullancsirtó cseppek magyarországi forgalmazója. A műsor főtámogatója a Befár bolha és kullancsirtó nyakörvek hazai forgalmazója, a Befár Bio Hungary Kft. Sziasztok! Ez itt a Mancsvár című műsor, én pedig Panzaris Diana vagyok. Mint ahogy azt már megszokhattátok, ismét sok érdekes helyen jártunk. Lássuk, hogy mire számíthattok ma. A fogva tartott cica. Neveletlen nudli. Állati jól kereső kedvenceink. Stretching Milovikivel. 11 szomorú sorsú kutya. Előző adásunkat egy izgalmas mentésnél hagytuk abba. Az újpesti piacon egy volt trafóházból keserves macska nyávogás szűrődött ki. Az Állatmentő Liga azonnal akcióba lendült. Hogy időben érkeztek-e, az most kiderül. Az Állatmentő Liga sosem késlekedik, ha egy állat veszélybe kerül. Most is perceken belül a helyszínre értek, hogy végre megtudják ki, vagy mi rejtőzik az ajtó mögött, ahonnan a keserves nyávogást hallani. Végül kiderült, hogy egy vietnámi cégé a helység, ami egy 1 méter x 20 centis raktár. Bent borzasztó körülmények uralkodtak. Felszólítottuk, hogy nyissa ki azt a raktárhelyiséget, mert ő mondta, hogy neki van egy macskája, aki egérfogásra van. Most ez azért nem állja meg a helyét, mert a piac területén belül nem lehet tartani állatot, nyilván higiéniai okokból, mert ott élelmiszereket tartanak. Meg miután megláttuk ezt a trafóházat, ugye nekünk is kiderült, hogy ott a macska alig fért el, nem, hogy még egerek is lennének. A cica előtt se víz, se élelem nem volt, és egy szűk helyen tartották fogva. Az állatmentőknek hála, sikerült megmenteni és jobb helyre vinni. Az elkövető ellen pedig feljelentést tettek rossz tartás miatt. Az biztos, hogy az ő sorsa egy ideig nem lesz olyan jó, mint a macskáé. Vannak olyan kutyusok, akikkel szerencséje van az új gazdinak. Engedelmesek, játékosak, és bearanyozzák a mindennapjaikat. Más kutyusok azonban a korai szocializáció hiányában kevésbé szófogadóak. Nem hallgatnak a nevükre, rángatják a pórászt, vagy túlságosan félősek. Ahhoz, hogy kiderítsük, mit tehetünk ilyen esetekben, ellátogattunk a Jó Kutya iskolába. Nem így klikkelünk, nem autótárvirányító, hanem szépen van vagy a oldalunk mellett lóg semlegesen, vagy pedig a hátunk mögött. A kutyakiképző éppen a klikker helyes használatát tanítja Nudli gazdájának, Orsinak. A 6 éves Nudli ártatlan tekintetéből azt gondolnánk, hogy ő egy megtestesült angyal, pedig a helyzet közel sem rózsás. Nem jön vissza, ha hívják, nem lehet őt póráz nélkül sétáltatni, és a többi kutyussal sem találja meg a közös hangot. A klikkernek a pozitív megerősítés a szerepe, és ez igazán megkönnyítheti a mindennapi életüket. Nudli, gyere! Gyere ide! Hádész! Azzal, nagyon jó volt a klik. A behívással kapcsolatban mi úgy szint gondolnálatok, ha véletlenül elszabadul, mit csinálnál? Ordibál egy kis futok utána. Na, ezt nem szabad, Gondolom. jó? Tehát, hogyha a kutya elszabadul, és meg ordítva futunk utána, akkor ő tovább fog futni, és kergethetjük a világ végéig, jobbik esetben. Jó? Tehát, hogyha a kutya elszabadul, akkor a következő a teendőnk, ellenkező irányba elindulunk, és hívjuk, ha úgy jön, elkezdünk érdekes hangokat kiadni. A mai óra Orsi és Nudli számára is tanulságos volt. Kiderült, hogy az alapvető probléma az, hogy Nudli nem érzi a gazdáján a dominanciát, ezért viselkedik úgy, mint egy igazi kis falkahím. Orsinak mostantól nem szabad majd hagynia, hogy Nudli döntsön mindenben.
Én gondoltam, hogy hol vannak a gyenge pontok a Nudlikának a nevelésében, csak igazából ez ilyen nagyon nagy problémát nekünk nem okozott így a mindennapi életben, úgyhogy ezért így nem is nagyon foglalkoztam vele, de valóban hasznosabb lenne, hogyha ezeket a dolgokat tudnám, mert azért így biztonságosabban tudnám őt elvinni sétálni, és a saját biztonságának az érdekében is, hogyha visszajön a kutya, amikor hívom, mert igazából tényleg vele ez a gond, hogy nem olyan szófogadó. Szerencsére nincsenek komoly problémák Nudlival, úgyhogy ha rendszeresen járnak a kutyaiskolába, akkor már 2-3 héten belül érezhető lesz a változás. Herkules, Dracula, Fehéristen. Ezek mind olyan filmek, melyekben állatok is szerepelnek, nem kevés pénzért. De Feri a szarvasgombát kiszagoló kutya is jól hoz a konyhára szimatával, a versenyző agarakról nem is beszélve. Bruno, Sydney, Danny és Kocka igazi kis hollywoodi filmcsillagok, akiknek az életrajzában jó pár film szerepel már. Feri, Mokka, Igor és Emil pedig a szarvasgomba szaglászásból keresik kenyerüket. De az agárversenyeztetés is jól hoz a konyhára. Jöjjenek hát Magyarország leggazdagabb háziállatai! Jaj, te szeretsz tolni. Azaz. Ügyes. A filmes állatokkal Gödöllőn találkoztunk a Kutyasportközpontban. Végre egy hely, ahol egyik állat sem riad vissza a kamerától, sőt, ha kell, akkor órákig képesek vezényszóra fegyelmezetten dolgozni, pózolni, ugatni, nyávogni, és még az érzelmeket is képesek kifejezni pofiukkal. Most egy vidám, boldog kutyát látsz, és amikor például... Gyere, bro! Ül. Tehát most olyan kis megszeppent szomorkás arcot fog vágni, nem pedig azt a vidám, boldog kutya arcot, ami volt neki idáig. Az állatokat, akárcsak az embereket castingon választják ki. Néha elég róluk egy fotót vagy videót küldeni, de van, hogy személyesen is be kell mutatniuk tudományukat. Vannak olyan jelenetek, ahol kifejezetten harapós kutyát kérnek. Persze akadnak olyan színészek, akik félnek a kutyáktól, ezért az is fontos, hogy a kutya ne csak a feladatát oldja meg, hanem könnyen fegyelmezhető is legyen. A Strikebackben volt az, amikor a főszereplő meglátta a kutyát, és azt mondta, hogy ő nem vállalja. Mert hogy az volt a jelenet, hogy ő beugrik egy kamionba, hátrafordul, és a kutya ráugrik a vállára, megfogja és elkezdi tépni. És hát meglátták és mondták, hogy nem, tehát nincs ez kizárt dolog. És akkor a rendező mondta, hogy jó, akkor majd megmutatja. Fölvette a ruhát, letérdelt, őre rá kellett küldeni a kutyát. Megmutattuk, hogy hogyan működik. A színész végignézte, a rendező utána fölállt, levette, odadobta neki, és mondta, hogy na, akkor most meg lehet csinálni. Kocka játszott már a Draculában és Rudolf Péter új filmjében, a Kossuth Kifliben is. Bruno a Herkulesben és a Fehéristenben is nagyot alakított. Mogyoró egy filmben szerepelhetett Helen Mirrennel és Angelina Jolie-val is, akire akkora hatással volt, hogy meg is akarta őt tartani. Igen, ő egy mentett doberman. Dani, gyere! Egy spanyol filmben kezdett, ott egy főszereplő kutyája volt, úgyhogy ott nagyon sok és nehéz feladata is volt. És mivel hogy ott nagyon jól bevált, ezért utána el tudtuk vinni PlayStation reklámba, és ugye a Fehéristent, a Mundruczó Kornél filmjét is nemrég forgattuk, ott is nagyon sok jelenetben részt tudott venni. Az állatokhoz sokszor nem beszélhetnek, csak kézjelekkel mutogatnak nekik, ami jelentősen megnehezíti a dolgukat, de ők semmitől sem riadnak vissza. Sydneynek legutóbb egy zombi hátára kellett ugrania, valahogy így. Igazából csak annyi volt a trükk, hogy egy húzakodót raktak a
színész vállára, mert ugye nem állhattam közel hozzá, meg nem lehetett nálam más, meg ugye nem engem néz, hanem ő kifejezetten a zombira kellett, hogy koncentráljon. Ezért egy kis, hát egy igen minimális kis rongyal oldották ezt meg. Ráugrott, megfogta a vállát, leterítette, és nagyon jól nézett ki. Nem csak a kutyák és a macskák, hanem a tyúkok, a libák, a nyulak, a galambok, sőt, a patkányok is betaníthatóak trükkökre. Ezek az állatok a keresetükkel nem dicsekednek, de legyen elég annyi, hogy bőven futja nekik a legjobb tápokra, vitaminokra és jutalomfalatokra. A játékokról nem is beszélve. Ez a 2008-ban világbajnoki döntőbe a győzelemért járó, majdnem azt mondta babérkoszorú, de ez inkább egy rózsakoszorú, ami még ugye ma is szépen megvan, ez nagyon jól nézett ki, mikor az agaram nyakába tették. Ez pedig már Győr, ahol Bence Béla agarász mutatja a versenyekért bezsebelt díjakat. Az agaraknak a vérükben van a vadászat, ezért is roppant testhez álló számukra az a szituáció, amikor egy versenyen egy műnyulat üldözhetnek. Az ilyen versenyek eredete több mint 100 évre Angliába nyúlik vissza. Kicsit nehéz hozzászoktatni azt, hogy egy hangos berendezést üldözzenek, vagy egy olyan dolgot, amitől mondjuk normál esetben nem, mert miért szaladjon egy nylon zacskó után, hogy így mondjam. Amikor egy élő nyulat üldözni, biztos sokkal izgalmasabb. Ehhez hozzá kell szoktatni, de mivel hogy maga az üldözési ösztön bennük van, ezért ez nagyon, nagyon könnyen megy, mondom én. És ha már megszokták, hogy a versenypályán ez a dolguk, akkor utána már semmi más nem akarnak jobban, mint versenyezni állandóan. Angliában több mint 10 000 agár indul ezeken a megmérettetéseken, a legjobbnak pedig nem kevés pénz üti a mancsát. Az idei angol derbi első helyezettjének 200 000 font, vagyis körülbelül 80 millió forint jár. Dopping Sinfejnek hívják, 2005-ben született, és 2008-ban ért el élete legnagyobb eredményet, ami számunkra is pillanatnyilag a legnagyobb, Hollandiában, Oudepekelába világbajnok lett. Hát aki érti ezt a dolgot, ismeri a szakmát, az tudja, hogy ez egy óriási. Mi is nagyon büszkék vagyunk rá. A fehér az tényleg az a legdrágább szarvasgomba, ennek a nagykereskedelmi ára az néhány 100 000 forint is lehet egy kiló, de hát ez nagyon ritka. A feketék azok sokkal olcsóbbak, azok néhány 10 000 forint jellemzően egy kiló. Nyáron, amikor igazán sok van, akkor még annyi se. Ezeket a gombákat pedig már István mutatja nekünk Taksonyban. A gazda 16 éves kutyája, Feri, a híres szarvasgomba vadász pár éve már nyugdíjba vonult. Közel 10 évig gombászott, és összesen 15 országban járt, Azerbajdzsántól Olaszországig. Úgy számoltunk nagyjából, hogy 17 évig volt aktív, és 50-60 millió forintot keresett körülbelül. Feri ezúttal csak potyautasként száll be a kocsiba, mokkával indulnak szarvasgombát szagolni egy közeli erdőbe. István kutyája annyira szeret dolgozni, hogy még jutalomfalatot sem kell neki adni érte. Mokka, gyere csak! Keres, már nem is kellett mondani. Egyből odaszagolt. Látjuk, hogy jaj, de okos, igen. Nagyon okos. A fehér szarvasgombát egyébként, de ez nagyon törékeny, most meg van fagyva, tehát nem annyira, de amúgy meg a élőben, amikor friss, nagyon törékeny, akkor nem szabad kivegye, mert egyébként ez drága is, mint mondtam, a legdrágább gomba. És ilyenkor meg is van tanítani, hogy a fehéret ne, de a feketét mindjárt. István azt meséli, a gombakeresés akár pár nap alatt is megtanulható. Ahhoz azonban, hogy ez a kutyát órákig lekösse, sokat kell gyakorolni. Nem könnyű feladat ugyanis ilyen sokáig koncentrálni. Én olyan kutyákat szoktam választani, amik jól aportíroznak. Tehát a eldobott tárgyakat nagyon szívesen meg örömmel visszahozzák. És ez a játéknak a tanítás alapja is, hogy dobáljuk neki a gombát, vagy a gombaszagú illatú dolgot, és akkor az órával, amikor eldobjuk a fűbe, úgyis a órával keresi meg, és visszahozza. És ezt a játékot egy kicsit játszunk, akkor ő megtanulja, hogy ez az illat, ez egy jó játékkal párosul. Persze állati jól keresni is csak akkor van értelme, ha van kivel megosztani a munka örömeit és kihívásait, hiszen hiába a verejtékes fáradozás, ha nincs ott a gazdi lelkes támogatása, dicsérete és szeretete.
Fő a természetesség. Azt mindannyian tudjuk, hogy az embereknek szánt biotermékeknek óriási piaca van. A természetes és bioalapanyagok azonban egyre nagyobb szerepet kaphatnak kedvenceink életében is. Az illóolajokat és a gyógynövényeket már az ókorban is ismerték és alkalmazták, ám egy jó ideje már nem csak az emberek, hanem az állatok is használói lettek ezeknek a természetes és biogyógymódoknak. Léteznek már biosamponok, tápok, nyakörvek és még számos olyan termék, amelyek segítségével kedvencünk garantáltan csak természetes anyagokkal fog érintkezni. Na de ez mire is jó pontosan? És ugyan miért kellene bioterméket választani kedvencünknek? Például a fiatal vagy érzékeny állatok számára a gyógyszeres kezelések helyett sokkal kíméletesebbek a természetes gyógymódok. Ott van még a macskagyökér kivonata is, a valeriana, amely nyugtató hatású, az alternatív embergyógyászatban is igen népszerű, és ezt például stresszes helyzetekben adhatjuk a kutyáknak, illetve olyan kutyáknak, melyek viselkedési problémákkal küzdenek, már egy óra alatt elkezdi a hatását kifejteni, tehát elég hatékony ez is. Stressz, ismerős nálunk kétlábúaknál, de vajon kedvencünk is hajlamos az idegeskedésre? Sajnos igen. A kutyák ugyanis képesek átvenni a gazdi hangulatát, de az is lehet, hogy egész egyszerűen csak ideges természetűek. Minden esetre a stressz már náluk sem újdonság. Gondoljunk csak bele! A gazdi kapkod, az időjárás szeszélyes, a levegőben a szagok is csak úgy jönnek-mennek, egyszerűen ezt már a leggyorsabb farkcsóválással sem lehet idegeskedés nélkül kibírni. Tűzijáték, illetve augusztus 20-án is például. A kutyák nem tolerálják a tűzijátékot, a fényeket és ezt a hangot, ezeket a durranásokat, nagyon félnek. Tehát sok kutya elmenekül, elbújik, illetve kiszöknek például a kertekből emiatt a kutyusok, és ezzel tudjuk azért őket egy picit nyugtatni. Előtte érdemes. Vagy utazásnál, az utazást sem nagyon szeretik az állatok, ott is érdemes például előtte használni egy ilyen biospotont. Kedves gazdik, hátradőlhettek, hisz a kedvencek számára van megoldás. Bőven van választék, amiből válogathatunk. A kutyusok, cicák, hüllők és rákcsálók már nyugodtan élvezhetik a hétköznapokat. De hogy a gazdikkal mi lesz? Hát talán néha nekünk is jól jönne egy-egy illóolajos nyugtató nyakörv, de ameddig ilyet nem forgalmaznak, addig tanuljunk kedvencünktől. Ne stresszeljünk, és próbáljuk inkább a természetes anyagokat keresni. Miló Viki ezúttal egy csoportos tornázásra invitálta a kutyusokat és gazdiaikat. Lássuk, hogy milyen kihívások elé állította őket, és hogy hogyan ment a torna Béres Alexandrának, aki hatalmas pocakkal is vállalkozott a feladatra. Viki és négylábú kis csapata épp bemelegít a torna előtt. Kicsik és nagyok most mindannyian nyújtanak, lazítanak és nagyokat lélegeznek. Kicsit bemelegítjük a kutyát, hátunk mögött elkezdjük, hogy szépen menjen körbe a kutya. Gyere, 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 gyere! Béres Alexandra egy boxer kutyus büszke tulajdonosa, aki azonban most nem tudott vele tartani az edzésre, ezért Nessit hozta magával. A boxeretek mennyire érzi az új jövevényt? Tehát van úgy, hogy oda rakja a fejecskét a hasadra, vagy valamit érzékel belőle, hogy egy új kis élet van benned? Most nem érzékel semmit. Arra emlékszem, hogy amikor Pannát hazavittem, akkor az első hónapban még nem tudtak vele mit kezdeni, és utána pedig nagyon elkezdték védeni. Olyannyira, hogy sokkal ugatósabbak lettek, sokkal védőbbek lettek, akkor még ketten voltak, mint korábban érezték, hogy most ő rajtuk is a sor. Persze ahhoz, hogy a délutáni torna megvalósuljon, Vikinek ezúttal is sok szervezésre volt szüksége. Be kellett szereznie néhány eszközt, és az állatorvoshoz is ellátogatott tanácsokért. Kutyagazdi stretching lesz most, egy ilyen csoportos óra, és ahhoz kellene nekem pléd, vagy valami kis szőnyeg, amire le tudunk feküdni, illetőleg mivel csoportos foglalkozás, tálakra lenne szükségem. Egy pillanat is hozom, hogy mire gondoltam, jó? Köszönöm. Perc. Viki kutyái csak lestek, hogy mi fog kisülni ebből. Tehát én ezekre gondoltam, van nekünk kétféle méret és kétféle minta. Ezek a kisebb méretűek, ez pedig van
mind a két színből van nagyobb méretben. Plédből a nagyobbat választja Viki, hogy a kutyus és a gazdi is kényelmesen elférjen rajta. Miután ez összecsukható tál is megvan, már indulhatnak is tovább. A következő állomás az állatorvos. Szia! Puszi, Pacsi! Bemutatom, ahogy Szervusz, mit Henry? Hello, szia! Masszol barátomat, aki segít majd neked a kérdéseid megválaszolásában. Ó, de jó, köszönöm, hogy elintézted. A masszörtől megtudjuk, hogy azoknak a kutyusoknak, akik sokat mozognak, elengedhetetlen a masszázs. Sportolás előtt vagy után ez nagyon jól esik, és persze az izomlázon is segíthetünk vele. Láthatóan Dodó sem tiltakozik ellene. Fő izomcsoportokat szépen átmozgatjuk, a nagyobbakat itt a comboknál, itt elég sok izom van. Megcsináljuk szépen így a háton, egy picit ilyen kihúzva, megdörzsölve ezeket a területeket. Csak ameddig így az izmokat érezzük, tehát nem megyünk le a lágy részekre, nem nyomjuk meg, hanem tényleg csak itt fölül, ugyanúgy a csontokat nem masszírozzuk, csak az izomrészeket. A végtagokat is fontos átmozgatni, beleértve a pici tappancsokat. A nyújtásról se feledkezzünk meg, hiszen ez nem csak az embereknél, az állatoknál is lényeges. Hát Dodókám teljesen beálmosodott. Így megnyugszanak a masszázsnál? Általában igen. Tehát de sokszor jó. bele is alszanak, sőt utána is van, amikor sokkal többet alszanak, sokkal többet isznak. A sok szervezésnek meglett az eredménye. A délutáni tornát mindenki nagyon élvezi. Szandi imádja a kutyusokat, ez azonban nem volt mindig így. Kiskorában ráijesztett egy kutya, ezért sokáig nem mert hozzájuk közeledni. De aztán kapott egy boxert, és teljesen megváltozott a véleménye. Most már a harmadik négylábúval élnek együtt. A férjem szülei tengeren túl élnek, és repülővel utaztunk, és fönt voltunk a fellegekben, amikor a kislányom elkezdett kiabálni, és odaszaladt az ablakhoz, és őrülten integetett, és mondta, hogy Arnold, Arnold, ő volt az előző kutyám, eljöttem hozzá. Szandi életében óriási szerepet játszik a sport, ezért talán nem meglepő, hogy kutyája életébe is beiktatta a rendszeres testmozgást. A mai torna remek alkalom volt arra, hogy kutya és gazdi még közelebb kerüljön egymáshoz. Az óra végén még egy kis játékra is maradt idő, csak nehogy a végén izomláz legyen a pici tappancsokban. Az állatmentőket sokszor sajnos az utolsó pillanatban riasztják, amikor az állatokat már nem, vagy csak nagyon nehezen lehet megmenteni. Az argentin dog fajtamentőket egy vészhelyzethez riasztották. Megrázó képsorok következnek. Argentin Dog Fajtamentő Egyesülethez egyik éjszaka egy váratlan bejelentés érkezett. Egy osztrák családnál 11 kutyát találtak csontsoványan, élet és halál között. A fajtamentők azonnal felvették a kapcsolatot egy másik mentőcsapattal, és mindannyian a helyszínre siettek. További kutyusokat találtunk még az ingatlan területén, 2 sajnos már holtan. Az összes kutyus az éhhalál szélén állt, rettenetes állapotban volt. Közülük 2 azonnali orvosi segítségre szorult, tehát el kellett velük rohanni a legközelebbi állatorvoshoz. Egyikük még a fejét se tudta tartani. 8 kutya alkalmas volt a szállításra, őket az Egyesület felhozta Ürömre, először állatorvoshoz vitték őket, majd a saját gondozásukba vették. Ezekbe a fakokba belépve, a saját ürülékükbe voltak egy kis szalmával lefedve a kutyák, abba is feküdtek, ugye, mint most is, jelenleg is a kutyusok mi próbáljuk hozzászoktatni ahhoz, hogy most már nem kell oda vécézniük, ahol éppen vannak. A tulajdonos tenyésztőnek vallotta magát, aki időközben tönkrement. Sokszor neki se volt mit ennie, de segítséget nem kért. A tettes ellen állatkínzás miatt rendőrségi eljárás indult. Az első éjszaka folyamán bementünk velük az állatorvoshoz, mikor Budapestre fel lettek szállítva. Az állatorvos ugye azonnal teljes férkép, illetve különböző vizsgálatokat lefolytatott. Az összes kutyus kiszáradás miatt ugye napokig infúziózni kellett őket. 8 kutya került a fajtamentők gondozásába, de egyelőre még mindig kritikus az állapotuk. A vese és májelégtelenség miatt nem biztos, hogy mindannyian túlélik, vagy hogy nem szenvednek maradandó testi-lelki sebeket. Ha kíváncsiak vagytok, hogy alakul ezeknek a kutyáknak a sorsa, tartsatok velünk legközelebb is. Ne feledjétek, minden állatnak kell egy mencsvár. Ez volt a Mancsvár. Sziasztok!
A műsor főtámogatója, a Befár bolha és kullancsírtó nyakörvek hazai forgalmazója, a Befár Bio Hungary Kft. A műsor főtámogatója a Panzipet Kft., a Fiproline bolha és kullancsírtó cseppek magyarországi forgalmazója.